Én Heinekennél dolgoztam 6 évig, egész pontosan 6 évig, mint trade marketing manager, és a válságnak köszönhetően volt egy marketing, trade marketing osztályon történő átszervezés, és itt több embernek el kellett menni, köztük nekem is. Én gyakorlatilag akkor döntöttem, hogy ugyanezt szeretném megcsinálni, hogy csinálunk 10-15 féle ízesített csokoládét, különböző, fura, ám persze nagyon jó párosítható fűszerek, magok, gyümölcsök segítségével. Itt a kristályszerkezet kialakítás gépekre van bízva, illetve a megfelelő hőmérsékleten tartás. Egyébként minden egyes más folyamat kézi munkával készül. Tehát első lépésként ugye ki kell alakítani a csokoládénak a kristályszerkezetét. Összesen 6 féle kristályszerkezet van, nekünk a béta kristályszerkezetre kell törekedni. Ezt követően pedig a csokoládéöntő formákba kell tölteni. A csokoládéöntő formába történő töltés követően ki kell rázni a légbuborékokat a csokoládéból, egy rázópad segítségével, majd ezt követően kerülnek felhelyezésre azok a feltétek, amit a megrendelő kért a csokoládéra. Most egy étcsokoládé alapú összeállítás készül, kandírozott rózsaszirommal, brontai pisztáciával, aztán majd kerül rá még liofilizált megy, illetve 23 karátos arany is. Összesen 80 féle feltét közül tudnak választani a vásárlók. Egy tábla csokoládéra maximum 5 feltét helyezhető fel. Miután a csokoládé elkészült, mármint a formába töltés és a feltétekkel való megszórás, azt követően a hűtőszekrénybe kerülnek a táblák. Nagyon fontos, hogy nem szabad nagyon hidegre állítani a hűtőszekrénynek a hőmérsékletét, ezt követően erre a regálra kerülnek föl, ugyanis ugye a hideg csokoládét, hogyha beleraknánk a szobahőmérsékletű nejlontasakba, akkor párakicsapódás jelenne meg rajta, és ezt követően dobozoljuk, címkézzük a megfelelő összetevőkkel ellátott etikettel, és utána kerül kartonba mozgva csomagolásra. Az első évben kb. 40 000, 2011-ben meg 161 000 tábla, tehát kb. 200 000 tábla készült el másfél év alatt. 8 díjat sikerült szereznünk, ebből 2 olyan volt még, amit a parlamentben vehettem át, az egyik a magyar terméknagydíj, a második pedig az innovációért nívódíj. Aztán nyertünk 2 csomagolás design versenyt is, ami mondjuk a belső építész formatervező barátomnak az érdeme. Közösen terveztük meg a csomagolást. Megnyertük az év legjobb honlapja díjat a Márka Site kategóriában. Minden egyes lépést és folyamatot tényleg professzionálisan szerettem volna csinálni. Én beiratkoztam Belgiumba egy csokoládé akadémiára, ahol a legnagyobb csokoládékészítő mesterektől tanulhattam el tényleg a csokoládékészítésnek a fortéjeit. Révén, hogy ugye nincs mögöttem egy multi cég, aki több milliós marketing büdzsével támogat, éppen ezért nagyon korlátozottak voltak a lehetőségek a reklámozás és a népszerűsítés terén. Ebben nem hittek egyébként eleinte a barátaim, hogy ez fog tudni működni. Mindenki azt mondta, hogy ha ez létezne, akkor a nagy multicégek már, vagy hogyha ez sikeres lehetne, akkor a nagy multicégek ezt már kitalálták volna és megcsinálták volna. Hál' Istennek nem nekik lett igazuk. Hitelt is vettem föl, ami miatt egyébként végképp őrültnek tartottak az ismerősök. De én úgy gondolom, hogy ha van az emberben megfelelő elszántság és kitartás, akkor, és hisz abban, amit elgondolt, akkor ez működőképes tud lenni.